Az amatőr természetbúvár. Gerald és Lee Darrell filmje. Van egy hely Dél-Franciaországban, ahová a hétköznapi emberek úszni, lovagolni vagy napozni járnak. Az amatőr természetbúvárok azonban más miatt jönnek ide. Azért, hogy felfedezzék maguknak a csodálatos élővilágot. A hely a Rhône deltája. A franciák Camargue-nek hívják. Vízivadon. A legtöbb turista nem kockáztatja meg, hogy bemerészkedjen a mocsaras vidék szúnyoglakta közepéig. A természetbúvár azonban isteni adománynak tartja. Szinte hihetetlen, meddig hajlandó elmenni egy amatőr természetbúvár, csak hogy lencse végre kapjon egy madarat. Például a század elején bizonyos Sherry Kirden a cél érdekében egy műtehénbe bújt, aztán egy napon felbukott benne, és 4 órájába telt, amíg ki tudott kecmeregni. Egy másik fickó itt a Camargue-ben csinált egy hatalmas műflamingót. Körülbelül ekkora lehetett. A fényképező gépével együtt elrejtőzött a madár mellkasában, de az egyik lápiséta során csak nem beleveszett a mocsárba. Azóta már tudjuk, nem kell ekkora feleget keríteni a dolgoknak, hogy a madarak közelébe férkőzhessünk. A múlt héten Lee egy érdekes felszerelés alkatrészeit szállította ki, mindjárt meglátjuk, hogy mire is készül valójában. Az édesvízi mocsár szélén egy kis leshelyet építettem, hogy zavartalanul figyelhessük meg a madarak életét. Minden éjjel dolgoztam rajta egy kicsit, apránként, nehogy a madarak megijedjenek a hirtelen változástól. A szomszédos bozót jól leplezi a közeledésünket. A leshelyet az itt termő nádból építettük. Meleg időben ez ideális anyag. Ha hagyományos módon vászonból készült leshelyünk lenne, menthetetlenül megsülnénk benne. A nád megvéd a naptól, a szél átfúj a réseken, és így kényelmesen telik az olykor egésznapos várakozás. Egy olyan vidéken, mint a Rhône delta, ahol rengeteg és sok-sokféle madár él, az ember szinte elveszíti az időérzékét, annyira leköti a ritkán látott madarak szépsége és viselkedése. Tanácsos a leshelyet a napnak háttal felállítani, hogy a madarak színeit és változatos formáit mind tisztán láthassuk. Némelyikük csak egy pillanatra tűnik elénk, és ilyenkor persze roppant nehéz azonosítani őket. Az ismertető könyvek fontos segédeszközök, és szerencsére mindenütt bőségesen lehet kapni belőlük. De semmi sem ér annyit, mint amikor az ember saját maga rajzol vázlatokat. Nem kell ahhoz Michelangelónak vagy Rembrandtnak lenni, hogy összehozzunk néhány vázlatot. Néhány érintkező kör, néhány nyíl, a megkülönböztető színek, foltok jelzésére, és már kész is van. Ez a primitív művészkedés otthon nagyon meg tudja könnyíteni az egyes madarak azonosítását. A gólyát könnyű felismerni élénk narancssárga csőréről. Ennek nagy szerepe van a násztáncban. A kardszerű csőr, no meg a hosszú láb azt is lehetővé teszi, hogy a gólya meglehetősen mély vízben is tudjon békát vagy halat fogni. A csinos, elegáns kis kócsak csőre inkább rövid törre emlékeztet. Sekély vízben sárga lábáról is felismerhető. A gázlókban megrázza a lábát, hogy előcsalogassa áldozatát a nádasból. Ezzel szemben a szürkegém lopakodva vadászik, igyekszik észrevétlenül lépkedni a vízben, és kitűnő látása segítségével csap le áldozatára. A kanalasgém más módszerrel fog halat.
Két megnyúlt pingpong ütőt formázó csőrén számos finom idegvégződés van, amitől ez a nem túl megnyerő külsejű szerv igen érzékeny. A madár ide-oda szántogatja vele a zavaros vizet, úgy keresgél, mint egy olajkutató. Ha valami pici állatra kerül a csőrébe, rögtön összecsapja. A mocsár iszapos szélén más halászokkal is találkozhatunk. A szárcsa finom mozdulattal kapja ki az iszapból a kis rákokat és csigákat. A böjti récepár fölássa és átszűri az iszapot, hogy mikroszkópikus lényeket találjon benne. Két különböző távcsővel hosszan és behatóan figyelhetjük meg a madarak viselkedését. A sűrű nádasban a távoli állatok szabad szemmel csak homályosan látszanak. Ugye mennyire más távcsövön keresztül? De még jobb egy erősebb nagyítás. A pásztorgém a közelmúltban világutazóvá vált. 20 éve még csak az otthonukban, Nyugat-Afrikában találkoztam velük. És ilyen rövid idő alatt elterjedtek egész Európában, Észak-Afrikában, és meghódították Brazíliát, Közép- és Észak-Amerikát is. Nem csak patáslábú vendéglátóik élősködőit fogyasztják, hanem belakmározzák a lovak által felzavart szöcskéket, békákat és egyéb csemegéket, amelyek elébük kerülnek a nádasban vagy a fűben. A többi mocsaras vidékhez hasonlóan a Rhône-delta arculata is évszakról évszakra változik. Kora ősszel a zavartalan napsütés és az állandóan fúvó szél hatására napi 20 mm-nyi víz is elpárolog. Ez az egész tájat átformálja. Természetes sakktábla keletkezik kis mocsarakkal és összezsugorodott tavakkal. A vad élete ezekre a nedves helyekre koncentrálódik. Szinte látni, ahogy a nap és a szél elnyeli a nedvességet, ahogy az ingovány közepén aranyszínű sáv keletkezik a napsütés hatására, vagy mint itt, minden teljesen kifehéredik. Amint a forróság felissza a vizet, a rászoruló állatok is rögtön sebezhetőbbé válnak. Van egy állat, amelyik csak szaporodás céljából keresi fel a vizet. Egyébként kevésbé veszélyes helyen él. A zöld leveli békáról van szó. A nádasban lakik, és a színe védi meg éles szemű ellenségeitől. A leveleken megjelenő árnyéka azonban még őt is elárulja. Ennek ellenére nem könnyű leveli békát fogni. A tömérdek trópusi erdőkben lakó levelibékának ez az európai képviselője. Érdemes egyet akváriumban tartani, hogy ne csak azt lássuk, milyen bámulatos erővel képesek ugrani és mászni, hanem azokat a kis ragadós zöld csöppeket is, amelyeket hosszú, rózsaszínű tapadó ujjaikból bocsátanak ki, amikor egy ugrás után talajt érnek.
Az ember természetesen mindig elégedetlen. A szárazságból nedvességet csinál, a nedveset meg kiszárítja. Így készült el az óriási öntözőrendszer a Rhône-deltában. Az öntözésen túl a csatornák a vízi állatok közlekedését is szolgálják. A szúnyogírtó fogaspontyokat annak idején azért telepítették ide, hogy megpróbálják féken tartani a szúnyogokat. A kísérlet látványos kudarcba fulladt, viszont hatalmas fogaspontyrajok úszkálnak azóta az öntöző csatornákban. A pásztás farkashalat is az ember telepítette ide. Ez a hal, amely a múlt századi generálisok pofaszakál divatját követi, aprólékosan porszívózza a víz fenekét, hogy élelmet találjon. Az öntözött terület finom talaján szívesen taposnak ösvényeket az állatok. Mi is követtünk néhány nyomot, amely egy árokhoz vezetett. A közelben állati ürüléket találtunk. Ez legalább olyan beszédes információ a természetbúvár számára, mint egy lábnyom. A friss ürülék fertőzést terjeszthet, ezért csinyán kell vele bánni. A bogyók barázdái árulták el, hogy egy nagy rágcsáló családra bukkantunk az egész Európában honos nutriára. A nutria főleg este felé aktív, ezért majd alkonyatkor jövünk vissza, hogy meglessük őket. So these ridges are the giveaway that it's a cockatoo? Yeah, that is a cockatoo, yeah. Tell you what, we can do, we can come back this evening when they probably come out to graze and see if we can see them. Szeretem becserkészni az állatokat. Olyan izgalmas, amikor összemérjük ügyességünket az állatok remek érzékszerveivel, és megpróbálunk észrevétlenül a közelükbe férkőzni. A szél a megfelelő irányból fúj, és mikor megközelítjük őket, vigyázunk, hogy ne látszon ki a fejünk. Bámulatos, hogy egy kis gyakorlattal és óvatossággal milyen közel lehet kerülni, még ha nem is takar semmi. A nutriákat a szőrmekereskedők telepítették át Európába tenyésztésre. Néhány állat persze elszabadult, és mind Angliában, mind a kontinensen gyorsan berendezkedtek. Ez a kedves, gömbölyded rágcsáló azonban hamarosan valóságos istencsapása lett. Aláásta a folyók és csatornák partját, és kitúrta helyéről az őshonos hódot és vízipockot. Az éjszakai állatok megfigyelése sok bosszúságot okozott a nappali léthez szokott embernek, de ez már a múlté. Modern technikai felszereléssel a legnehezebben elfogható állatot is meg lehet figyelni. Megpróbáltunk újra elcsípni egy vaddisznót, akinek korábban rádióadót erősítettek a nyakára. That's the baby. Yes, I think that's the young one that we're looking for. See those really? Várakozás közben ránk talált 75 millió szúnyog, ők is Camargue nyaralásra fizettek be. Már attól tartottam, elvérzünk, mire vége az estének. Allô, est-ce que tu me reçois? Oui, bien sûr. Tu me reçois? Bon. Quelle position tu as, toi, le dernier point? 90 degrés. Oui, d'accord. Merci. À tout à l'heure. Egy másik teherautóból jövő rádióadás segítségével rá tudtunk állni a szóban forgó fiatal vaddisznóra, akit bizony már cserélni kellene az elemeket. Ouais. Ah, il est au sud des Rolangues. C'est-à-dire qu'il n'est pas très loin, il se rapproche du... Megnéztük, mit fogtunk, és amint közeledtünk, hallottuk, hogy nem csak egy állat a zsákmány. So we got the whole family. There's not those 60. Hajnal hasadáskor visszafordultunk, nehogy a vaddisznók hőgutát kapjanak a reggeli naptól. Az az igazság, hogy a munkának ez a része nehéz és nem is veszélytelen. Még az ilyen fiatal állatot se könnyű cipelni. A felnőtt vadkan súlya pedig talán háromszorosa is megvan az emberének, nem beszélve a hegyes agyarakról.
Az állatoknak se könnyű, a végeredményben ijesztő élmény súlyos stresszt okozhat. A tudósoknak rekordidő alatt sikerült kicserélniük a kimerült elemeket. A kismalac elnyargalt, nem sejtve, hogy búvóhelye nem fog titokban maradni. A legjobb és gyakran egyetlen módja, hogy bejussunk a lábvilágba, a lovaglás. Csodálatos élmény, az itteni nyergekben ülve az ember karosszékben érzi magát. Segítettünk egybeterelni ezeket a félvad bikákat. Bika viadalokhoz tenyésztik őket. Senki sem tudja, honnét kerültek ide, bár egy elmélet szerint évezredekkel ezelőtt a görög gyarmatosítás idején hozták be őket Kréta szigetéről. A viadalon nem ölik meg a bikát, ehelyett a szarvára erősített bojtot kell megszerezni. A nagy darab bikák gyorsasága és ravassága legendás, és férfi legyen a talpán, aki fegyvertelenül bemegy a karámba, és tengelyt akaszt a félelmetes külsejű állatokkal. Nem csak a bikák, hanem a fehér kamargui lovak eredete is rejtély. Bár sokukat betörték már, ma is nagy csapatok kószálnak szabadon. Meglepő módon a kis csikók színe barnás, és csak 4 éves korukra alakul ki fehér szőrzetük. Amikor a mének felágaskodva fújtatnak egymásra, mintha antik szobrokat látnánk megelevenedni. Az a látvány se kutya, amikor a mének egy kecses balett előadás keretében megvívnak egy-egy terület uralmáért, bár el kell ismerni, hogy a győztes által állított emlékmű már kevésbé felemelő. A Rhône-delta nagy része csak télen kap esőt. A többi évszakban a vidék száraz, napégette sztyeppe. Ennek ellenére néhány növény vígan megél ezeken a területeken is. Az egyetlen fa a tamariszkusz. A levele sós ízű. A sziksófű cserjéhez hasonlóan hosszú gyökerei biztosítják számára a sós talajvizet. A tengeri sóvirág is sós vizet szív magába, és a fölösleget sókristályok formájában izzadja ki. A só a nap párologtató hatására koncentrálódik, és a szél, mint a port, úgy fújja el a sós lagúnákból. Széthordja az utakra, a növényekre és az emberekre, mintha hóvihar lenne. A folyamat egy virágzó iparágat tart fenn. Ezek a sóhegyek vegyi üzemekbe, illetve az európai emberek ebédlő asztalaira kerülnek. A tenger szélén magányos utaktól szabdalt nagy sós lagúnák találhatók, és csak arra várnak, hogy felderítsük őket. Ezekben a hatalmas tavakban és lagúnákban a sótartalom nagyjából azonos a tengerével, néhol kissé magasabb. A langyos fürdővízben elképzelhetetlenül gazdag mikroszkópikus élővilág tenyészik. Ez a vízi állatok és a madarak ezreit vonzza ide, és persze minket is. Felfedező útunkat a természetbúvár nélkülözhetetlen eszközével, a méretre szabott mozgó leshelyjel tesszük meg. Itt is igaz a sok helyütt tapasztalt tény, az állatok jóval kevésbé tartanak az autóktól, mint a bennülő emberektől.
Őszintén szólva a vízimadarak teljesen összezavartak, annyira egyformák első ránézésre. Bárcsak mindet olyan könnyű lenne felismerni, mint ezeket a flamingókat. Rájöttünk, hogy ha lassan megy a kocsi, és nem szállunk ki belőle, amikor megállítjuk, a madarak hihetetlenül közel merészkednek hozzánk. Mondom, a vízimadarak mindent megtesznek, hogy megtévesszék az embert. Hihetnénk például, hogy ez itt egy piroslábú cankó, pedig csak egy pajzsos cankó, aki minden áron piroslábú cankónak teteti magát. Szóval sok gyakorlat és türelem kell hozzájuk. A teleobjektívet az ablakhoz erősítjük, hiszen egy tiszta felvétel sokat segíthet a hasonló külsejű madarak megkülönböztetésében. Persze nem árt előre megtanulni néhány azonosítási trükköt. Ezek a madarak például ugyanolyanok, mint a többi vízimadár. De ha észrevesszük a fehér farokrészt, már tudjuk, hogy sarlós partfutóval van dolgunk. A fülünket is jól nyitva kell tartanunk. Az átlagos külsejű szürke cankónak az éles hívóhang a különleges ismertetőjele. A talajon más fajokat is láthatunk. A piszkafalábú gólyatöcs, mintha a cirkuszból szabadult volna el. A szép gulipáncsőre olyan, mint egy csinos pisze orra. A gulipánok egyébként kétféleképpen táplálkoznak. Vagy a víz színéről csippentenek fel valami apróságot, vagy ledugják a fejüket a víz alá, és kaszáló mozdulattal megkaparintanak valamit az iszapból. A sík homokos rész szélén is így szerez magának kukacot és mindenféle rákocskát. A víz magas sótartalma ellenére a madarak bőségesen találnak ehető állatkákat. A sekély részekben hemzsegnek a sóférgek. A pici rákocskák testében ugyanaz a festékanyag van, amitől a flamingok is rózsaszínűek. A rózsás flamingó a Rhône-delta királya. Csapatai ciklámen felhőként húznak át az égen. Különleges, bumeráng alakú csőrükön átszűrik a vizet, így fogják ki a sóférgeket, amelyekből rengeteget esznek. Minden évben itt költenek érdekes homokvár fészkükben, és a fiókákat is itt tanítják meg halászni. A csillogó víz felszínén tükröződő flamingók képe lélegzetelállító látvány. A Rhône-delta egyedülálló terület. Egy kis része védelmet élvez, de mivel a civilizált Európa veszi körül, mégis veszélyben van. A földön egyre kevesebb a vadvízi táj. Elpusztítja az ember, aki felégeti a nádasokat, és a dús mocsári talajt művelésbe veszi. Ehhez jön még a turizmussal járó tömeg és környezetszennyezés, meg a mindenütt felbukkanó vadászok. A Rhône-delta vadvízi világa fennmaradhat, de évről évre nagyobb veszély fenyegeti. Közreműködött Bajza Viktória és Bicskei Tibor. Magyar szöveg Barabás András, szakértő Boks Ilma, szerkesztő Szent Istványi Rita, vágó Karácsony Gabriella, hangmérnök Almási Péter, gyártásvezető Füredi László, szinkronrendező Beregszászi Mária.
know, there's nowhere more magical. Azt hiszem, nincs varázslatosabb élmény, mint figyelemmel követni a 4 évszak változását egy lombhullató erdőben. A következő adásban az angliai új erdőbe látogatunk el. Ez az egyik leghíresebb angol erdő, bár csak a nevében új, hiszen több mint 1000 évvel ezelőtt telepítették. Megnézzük majd, hogyan is zajlik az élet benne, és hogyan készülnek fel az állatok a kemény télre. Aztán látni fogjuk, hogyan osztják fel tavasszal a madarak a bőséges ennivalót. És felkeresünk egy erdőlakót is, akinek az ősei évezredek óta a föld alatt élnek.